amiről a kincsek mesélnek. Szülőfalunk Gönyű története. A Duna-sodró hullámai valójában nem csak Európa országait kötik össze, hanem minket is az őseinkkel. Ezernyi legenda, nagyapáink meséinek helyszíne, sőt főszereplője volt gyakran a Duna. Ezeknek járunk most utána, hogy felkutassuk azokat a történelmi emlékeket, amelyek mind a mai napig őrzik múltunk egy-egy szeletét. Utunk elsőként Pannonhalmára, a főapátsági levéltárba vezet. Itt őrzik ugyanis azt az 1222-ben kiadott okiratot, amely írott forrásainkban elsőként említi Gönyűt. Az oklevél arról szól, hogy II. András király Szent Márton monostorának, tehát a pannonhalmi apátságnak adja a Duna mellett, a Tanya nevű helyen a halászatnak a harmadát. Erről a halászati jogról tudjuk, hogy korábban részben a gönyűi udvarnokok birtokolták, tehát megnevezi ez az oklevél a gönyűi udvarnokokat. Ez azt jelenti, hogy ekkor már van Gönyű település. Kevéssé ismert tény, hogy a középkorban még várat is emeltek Gönyűn. Az erősség fennmaradt iratait a Magyar Nemzeti Levéltár országos levéltárában őrzik. A hédervári család volt a 15. század első felében a Gönyű birtokosa. Zsigmond királytól kaptak rá adományt 1433-ban. Ez maga az adománylevél. A források szerint 1436-ban még maga luxemburgi Zsigmond király is eltöltött a várban egy éjszakát. Érdekesség, hogy a várúr Hédervári Lőrinc másolatban fennmaradt végrendeletében Gönyűt mezővárosként említették. Az irat felfedi számunkra azt is, hogy Hédervári kirehagyta a birtokát. Gönyű várát Győr megyében, Gönyű mezővárosban található. Hédervári Lőrinc a feleségének, Blagai Margitnak adományozza. Istvánffy Miklós történetíró szerint az 1500-as évek végén a gönyűi vár már üresen állt. Ez a Gönyűt és határait ábrázoló legkorábbi térkép közel 100 esztendővel később készülhetett. Ha jól megnézzük, a szerző a Mosoni Duna és az Öreg Duna torkolatánál fontosnak tartotta egy erődítmény felskiccelését is, melyet gönyűi sánc felirattal látott el. Az elnevezés egy törökkori erődítésre is utalhat, de nem kizárható, hogy a középkori várat jelölték meg vele. A több száz éves helynevek között feltűnik Gönyű leghíresebb szigete is. Az Errébely szó felett a sziget régi elnevezését vetették papírra. Zelebek, amely nem más, mint Gönyű keleti szomszédja az 1300-as években. Ehhez a településhez tartozott akkoriban a sziget egyharmada. Innen eredhet az elnevezés is, amely az évszázadok során Errebére, majd Erebére rövidült. Nem csak, hogy érdekesek ezek az iratok, hanem nagyon fontosak is a helység történetét illetően. A legtovább az Eszterházy család birtokában volt a település. 1768-as úrbéri szerződést választottam ki. Ezen az iraton találtam meg a település első pecsétjét is. Az Eszterházy család iratai megőriztek számos ősi gönyűi családnevet, mint például a Mészáros, Fehér, Major, Banga, Lukács familiák nevét. Kutatásaink során derült fény arra is, hogy már 1695-ben biztosan működött Gönyűn postaház. A Győrváros levéltárában őrzött vármegyei térképre az épületet vázlatosan még fel is rajzolták. A híres postakocsi fogadó azonban később, valamikor az 1760-as években, 1768 előtt készült el. Ez a postakocsi fogadónak a tervrajza, akkor csak vendégfogadónak hívták.
Olyan hírességek fordultak meg a falai között, mint Kazinczy Ferenc vagy 5. Ferdinánd király. 1790. február 20-án még a Szent Koronát szállító díszmenet is betért ide. A menetet nem más fogadhatta ekkor, mint a korszak legtehetősebb gönyöi polgára, Rejtermájer József fogadós. 1768-tól haszonbérleti szerződést kötöttek az Eszterházy családdal, rögzítették, hogy milyen feltételekkel használják a fogadót. Ebben az időben alapították meg a gönyöi Molnár céhet is, amely az egyik legjobban dokumentált helyi szervezetként működött hosszú időn át. Gönyöi Molnár céh 1770-ben vált önállóvá. Mária Teréziától kapták meg a céhlevelüket. A gönyöi molnárok talán legbecsesebb kincse lehetett ez a céhláda, amely 1948-ban került a múzeum gyűjteményébe. Erős István céhmester, és 1851-es dátum szerepel a ládán, és ebben a ládában tartották a céh iratait, illetve a céh vagyonát is. Hogyha megnézzük, itt a ládában található egy kis rekesz, ami megőrizte a ládához tartozó 2 kulcsot is. Azokban az években, amikor a gönyöi Molnár céh virágzásnak indult, Rejtermájer József Gönyű egyik legbefolyásosabb emberévé vált. Az 1780-as években az osztrák-török háború idején nagy mennyiségű gabonával és árpával támogatta a katonaságot, tettét pedig az uralkodó is viszonozta. 1795-ben megkapta a nemesi címet, és engedélyt kapott a Rejtermájer névnek a rostaházira való változtatására. Kutatásaink során fény derült arra is, hogy az Eszterháziakkal olyannyira gyümölcsöző volt a fogadós együttműködése, hogy a kastély építését, sőt a működtetését is rábízták. Rejtermájerék érdemajándékként kapták meg, tulajdonképpen egy bérlet, csak ebben megfogalmazták, hogy 32 évre veheti bérletbe a vendégfogadót és a kastélyt is. Rejtermájer Rostaházy József mondhatni bármihez nyúlt, az arannyá változott. Ezt szó szerint is vehetjük, hiszen ő kezelte a gönyöi aranymosók ügyeit is. Nem szemfényvesztés. A gönyöi aranymosók letűntnek hitt világa ma is létezik. Szabó János nyugalmazott hajós 40 éve fáradtságos munkával gyűjti be az aranyat. Felmerül a kérdés, valójában mi sodorta őt ide a partra? Először a kíváncsiság. Rengeteg piritet találtam a sóderba. Akkor vette föl a kapcsolatot László Endrével, aki az egész aranymosást megmentette a kihalástól. Itt látni lehet néhány szem aranyat. A 18. század óta a technika ugyan sokat változott, a siker kulcsa azonban állandó. Kitartás nélkül nem koronázná meg az aranymosó munkáját sem ez az aranyrög. Rövid idő alatt megértjük, a Dunavilág jóval több kincset rejthet mindannyiunk számára. Az ember békére lel. A Duna hullámai nem csak az én füleimnek zene, hanem másokénak is. Ha oda tud figyelni. A csend nem mindig a hang nélküli állapot. Nem nehéz felismerni. A természet újra és újra életre valóval tölti fel az embert. Nem csoda, hogy a gönyűiek mindig is kötődtek a Dunához. A település egyik legidősebb tiszteletreméltó tagja, Écsi Tóni bácsi szerint a Duna partja volt számukra a gyerekszoba. A zátonyra való beúszás, a horgászás, a halsütés, a gyerekmódra, főleg háború utáni években volt, mikor nem volt hús, tehát az volt a hús, amit ezeken a laposokon összeszedtünk. Jószerivel minden gyermek itt kötött ki a Duna partján. Nem csoda, hogy később Tóni bácsiból is hajós lett. Mikor itt mentünk hajóval, akkor mindig dudáltunk, hogy na, megyünk. Ez ilyen szokás volt a gönyöi hajósoknál. Az életünk a Duna, minden ehhez köt a Dunához.
Na, hát ez régen volt sajnos. A gönyöi hajós örökség példája Jó Rihárd is, aki napjainkban már kapitányként szolgál a vizen. Bő fél évszázaddal később kezdte a mesterséget, mint Tóni bácsi, mégis hasonlóan vallottak arról, mit jelent elérni Gönyű partjait. Olyan hazaérős érzés. Első utakra édesapámmal mentem, de volt egy olyan alkalom, amikor valamilyen oknál fogva neki ki kellett hagyni egy pár napot, és ez pont úgy alakult, hogy mi hajóztunk el Gönyűnél. Ott volt az egész család a parton, és akkor igazán egyedül voltam. Az mély nyomot hagyott. Eléggé elérzékenyültem. De ezt is meg kell élni. Teljesen más ember csinált belőlem. Úgy érzem, sokat köszönhetek, ha nem mindent, a hajózásnak eddig. A Gönyöi Honismereti Egylet unikális kiállításán is megszámlálhatatlan életút és kaland történetét ismerhetjük meg. Ahogy Ágoston Zoltánné vallja, számukra küldetés, hogy megismertessék a gönyöi hajósok világát a fiatalokkal. Mi az, ami jó lenne, ha úgy lenne, mint régen volt, az, hogy valahogy ragaszkodtunk a lakóhelyünkhöz, Gönyűhöz, az a környék is úgy összetartott, segített egymáson. A következő évszázad gyermekeinek, gönyűieinek mit javasolna nekik? Fejleszték tovább a falut, építsék, a meglévő értékekre vigyázzanak nagyon. A Gönyöi Honismereti Egylet kezdeményezésére 2 évtizede minden nyáron megrendezik a Dunanapot. Sokan felvonulnak ilyenkor, ki hajóból, ki pedig a partról emlékezik az ősökre. Sokan keresztet vetnek a vízi áldozatok emlékére. Olyan pillanat ez egy gönyöi kötődésű vagy egy hajós családból származó számára, amit az életben legalább egyszer érdemes megélni. Ez az egyetlen olyan hely az életünkben, amelyhez nem valamiféle kíváncsiság, vágy vagy attrakció miatt kötődünk. A szülőföld örökség. A szülőföld választ minket. A mi kötelességünk, hogy megőrizve elődeink emlékét, ha csak egy gondolattal is, de tegyünk hozzá ehhez az örökséghez.